Örveként törik a büszke mágus fala. Tokió egére szakad a halál szava. Megnyílt az óriási kapu a város felett, s a beton sivatagra kíméletlen sors merett. Hatalmas titánok lépnek a rettegő földre, a felhőkarcolókat sorban zúzzák most össze. Japán vadászai tehetetlenül nézik, ahogy a monstrumok a hazájukat széttépik. A terek meghajolnak, a kövek megrepednek, a világ urai e szörnyű harctól remegnek. De a sötétség mélyéről az árnyak ura vágtat ki, nem fog kegyelmezni az eltiproknak. Törjenek a gátak, homoljon a fal, az óriások ellen indul a dal. A kardok és árnyak a csatatér tüzében, együtt harcolunk a por szűrűjében. Nem győzhet le minket semmi.